Üdvözöllek ebben a videóban, amely a Catalyst Tools SketchUp bővítmény új 5. generációs verzióját mutatja be. A program számos új funkcióval bővült, többek között felhasználói fiókrendszerrel, kredit alapú működéssel, egyszerű SketchUp telepítővel, cégkeresővel és élő táblakiosztással. Az online árazó is ehhez a verzióhoz igazodva újult meg. Emellett több hibajavítás és fejlesztés is beépült az előző 4 verzió tapasztalatai alapján. Az üzembehelyezés rendkívül egyszerű. Miután létrehoztad a felhasználói fiókodat, bejelentkezés után letöltheted a telepítőt, és akárcsak bármely más kiegészítőt a bővítménymenedzserben telepítheted. Az első indításkor a regisztrációhoz használt e-mail címedet kell megadnod, és ezzel a bővítmény már készen is áll a használatra. Indításkor az üdvözlő üzenet tájékoztat a kreditjeid egyenlegéről, valamint arról is, hogy elérhető-e újabb programverzió. A bővítmény kreditekben számolja a létrehozott eredményeket. Egy kredit egy elkészült végeredményt jelent, így pontosan annyit fizetsz, amennyit ténylegesen használsz. Ha zavarnak a kreditek, a felhasználói fiókodban aktiválhatod a kedvező éves, korlátlan verziót is. A program az előzőekben megszokott módon képes azonosítani az élzárást. Egy dologra kell nagyon figyelni. Az élzárás akkor működik, ha az anyagként létrehozott nevet adod meg az élzárás beállításainál. A program ezt az anyagnevet keresi ugyanabban a formában, ahogy létrehoztad. A név alatt pedig az élzáró vastagságát várja. Ezt 4 féle élzáróval teheted meg egy időben. Tehát az élzáró anyagok és vastagságok beállítása panelben a már létrehozott élzáró neveket kell megadnod, majd alatta csak a számokat tartalmazó vastagságméreteket. Lehetőség szerint vesszőt használja tizedesek beírásakor. Ha azt tapasztalod, hogy a szabászlistában nem jöttek létre az alkatrészek élzárás adatai, akkor ez erre az apró figyelmetlenségre vezethető vissza. A programnak tudnia kell azonosítani minden anyagot, amit ebben az esetben színekkel jelölünk, és a színeket nevezzük el anyagnézként. Egy tipp. Tudom, nem életszerű 4 féle élzárót használni egy munka során, de lehetőséged van arra, hogy itt az élzárót szín szerint is elnevezd ugyanazzal a vastagsággal, így akár színek szerint is szelektálhatod később a méreteket. Amikor az élzárás beállításán már túl vagy, a következő folyamatban a modelltérben talált bútorlapok súlyát tudod az aktuális anyaghoz rendelni. A program elkészíti neked a szabászlistát, amely tartalmaz minden információt, amit előzőleg rajzodban beállítottál. A folyamat végén mindezért levon egy kreditet az egyenlegedből. Az 5. verzió már tartalmaz a szabászati listában a bútorelem és alkatrész azonosítást. Ennek a beazonosításnak a végére pedig hozzáfűzi a SketchUp belső azonosítóját is, amit egyébként felhasználóként sohasem látnál. Elmondom, ennek miért van jelentősége. A létrejött bútorelemek számát a bútorelem kijelölésekor az Entity Info ablakban, a Komponens Instance részben fogod látni. Most a bútorszámozást ismertetem bővebben. Fontos, hogy megértsd, amikor egy meglévő elemet másolsz, a másolat ugyanazt fogja tartalmazni nem csak a látszatban, hanem a SketchUp belső adatai szerint is. Az alkatrészekhez azonban egyedi ID számot rendel. A bútorszámozás csak akkor fog megtörténni, amikor egy újabb szabászlistát készítesz, ugyanis az újragenerálás a lista készítés része. Ez egy nagyon fontos információ ebben a tekintetben. Másolatkor másolat jön létre, és ez csak akkor változik, ha újra befolyásoljuk ezt a folyamatot. Így a rajz mindig azt az utolsó állapotot fogja tükrözni, ahogy legutóbb elkészítetted. A bútorelemeknél az alkatrész nevek után létrejön egy szám, ez az alkatrészek száma. Egy elemen belül láthatod, hány alkatrészből áll a bútor. A bútorelemre kattintva tehát láthatod a bútor számát, egy újabb kattintással a csoportba kerülsz, ahol a bútorelemhez rendelt alkatrész sorszámot is láthatod, illetve az azonosítás végén a SketchUp saját azonosítóját. A szabászlista elkészül, és láthatod, hogy megtörtént az elem és alkatrész azonosítás. Egy új funkciónak köszönhetően egy fontos kiegészítés került az 5. verzióba. A rajzból merített méretek létrehozása most egy összetettebb elmélettel történik. Ez azt jelenti, hogy a modellt a rajzodon bárhogy forgatod, a program akkor is képes a pontos méret meghatározására. Ennek azonban van egy hátránya, a scale-lel történt módosítást a SketchUp belső rendszere csak másolatnak kezeli. Az eredeti méret rögzül, és nem az, amekkorára éppen arányosítottad. Képzeld el ezt úgy, mint egy pecsétet.
Az átmérő 3 cm, de amikor a tintával a papírra nyomod, nagyobb nyomot hagyhat. A scale ebben az esetben a lenyomat. Ha olyan rajzot szeretnél, ami ennek a programnak is megfelel, használj push-pull eszközt, vagyis nyomáshúzás eszközt. Vagy készítsd el újra az alkatrészt. Az 5. verzió a szabás méretek legenerálása előtt ellenőrzi, hogy használtál-e scale eszközt a rajzban, ha igent, 2 lehetőséget kínál. Leállítod a méretgenerálást és javítod a rajzot, ekkor a program kilistázza és ki is jelöli a szóban forgó alkatrészeket, a másik lehetőség, hogy elfogadod, hogy más méretmegállapítást alkalmazzon, ilyenkor is kilistázza az érintett elemeket. Ezeknek az alkatrészeknek pontosnak kell lenniük, ha szögben és térben nincsenek elforgatva. Az előző méretmegállapító módszer ugyanis erre lett kitalálva. Tehát, ha a rajz tartalmaz scale-lel módosított, térben elforgatott elemet, állítsd egyenesbe valamelyik tengelyen, mielőtt elindítod a méretgenerálást. A legbiztosabb megoldás, ha a scale eszközt csak a 3D Warehouse-ból letöltött kiegészítők méretezéséhez használod, illetve a rajz díszítő elemeinek igazításához. Az 5. verzióban bevezetésre került egy új funkció, a Visual Cut Master Live, vagyis az élő tábla optimalizálás. Ez a funkció a jövőben még biztos, hogy bővülni fog. Itt első körben nem az volt a cél, hogy egy tökéletes szabászati térképet adjunk a kezedbe, hiszen erre már rengeteg program létezik. A cél inkább az volt, hogy tervezés közben élőben lásd, az adott rajzállapotból mennyi fér bele egy táblába, hány darab tábla kell a mennyiséghez, és mekkora ennek a kihasználtsága százalékban. Ha bútorlapszabászaton rendeled meg az alapanyagot, a cég a saját folyamata szerint fogja eldönteni, hogyan ossza ki az alkatrészeket. Ennek nálad az az előnye, hogy nem kell új szoftvert használnod vagy megtanulnod, nem kell CSV-be mentened a méreteket az optimalizáláshoz. És mégis elkerülöd, hogy nagyságrendekkel mellé lőj a szükséges táblamennyiséggel. A program háttérben futó optimalizálása már most is egy komplikált algoritmus szerint történik, de ez nem a legvégső megoldás. A későbbiekben a vizuális megjelenítést és egyéb funkciókat is tovább fogjuk bővíteni. A leszabandó alkatrészeket a program az anyaguk szerint csoportosítja és külön kezeli. A beállításokban megadhatod a tábla hosszúsági és szélességi méretét, forgathatóságát és vágási szélességét. A vágási szélesség a későbbiekben a CNC nestinghez lesz fontos adat. De a tervezett bővítésekről majd egy későbbi bemutatóban mindent megtudhatsz. A program ennek a funkciónak a használatakor is levon 1 kreditet az egyenlegedből. Egy másik új és teljesen díjtalan funkció, ami végre megszületett, a Catalyst Radar névre hallgat. A cél az, hogy összekösse azokat a szakembereket és cégeket, akik a catalysttools.com weboldalon regisztrálnak. Tudom persze, hogy mindenkinek megvannak a jól bevált kapcsolatai, és a Google kereső is pont erre való, de gondolj csak el, ez már eleve egy leszűrt, releváns listát eredményez, és ott van jelen, ahol éppen dolgozol, a tervezőasztalon, ahol a terv megszületik. Milyen szuper lehetőség, hogy gyorsan rá tudsz keresni egy speciális szolgáltatásra vagy termékre, ami egyből kéznél van. Hol kapható egy adott termék? Ki tudja nekem éppen levágni vagy CNC-zni, ha a favorit partner épp nem ér rá? Ezek a kérdések a jövőben itt megoldódhatnak. És te is, aki most nézed ezt a videót, ha a bútoriparban van terméked vagy szolgáltatásod, rögtön bekerülhetsz ebbe a közösségbe, amint regisztrálsz az okos keresőbe. A kereső még új, és nem a partnerek számát hivatott bemutatni, hanem a lehetőséget, mind felhasználóként, mind partnerként. 2 csoportot különböztetünk meg: bútorlapszabászatokat és a bútoriparhoz köthető szolgáltatásokat. Ha te is éppen speciális feladatokat oldasz meg, speciális géppel rendelkezel, bútorszállításra specializálódtál, lakberendezéssel foglalkozol, vagy egyéb a szakmához valamilyen módon köthető tevékenységet végzel, akkor szeretettel meghívunk ebbe a rendszerbe. A gyors infó bővítmény, ami szintén része a csomagnak, hatékony eszköz lesz, ha nem szereted mindig a méretezést használni, amikor tervezel. Bár ez a program nem kapott semmilyen fejlesztést ebben a verzióban, mégis érdemes megemlíteni. Ez a bővítmény, amely lehetővé teszi az alkatrészek fontos információinak gyors megjelenítését közvetlenül a modellből. A plugin megmutatja az alkatrészek méreteit, anyagát, darabszámát és elforgatási szögét. Végezhetsz vele alkatrészenkénti sószámolást és egyéb információkkal szolgál például a szerelvény létrehozó kiegészítőhöz.
Alkalmazhatott felületek gyors számításához, például egy felületkezelt alkatrész esetén. Ez a funkció nem fogyaszt krediteket. Végül, de nem utolsó sorban a szerelvénylista létrehozásához született bővítmény. A bútor alkatrészek és a hozzájuk tartozó szerelvények kezelését automatizálja, hogy gyorsabbá és pontosabbá tegye a tervezést és a kalkulációt. A munka az alkatrészek előkészítésével kezdődik. Minden egyes darabhoz egyszerűen rendelhetsz attribútumokat, például az alkatrész típusát vagy funkcióját. Ezek alapján a plugin automatikusan felismeri, milyen szerelvények kapcsolódnak az adott elemhez. Az interaktív felület nem csak a hozzáadásban segít, de figyelmeztet is, ha valamilyen adat hiányzik vagy hibás. A rendszer központi eleme egy beépített adatbázis, amely a szerelvények nevét, darabszámát és árát tartalmazza többféle valutában. Ha nincs elérhető adatbázis, a plugin létrehozza az alapértelmezett verziót, így az indulás gyakorlatilag azonnali. Az adatbázis karbantartása egyszerű és felhasználóbarát. A szerkesztő felületen módosíthatod, törölheted vagy kiegészítheted az adatokat. Amint az attribútumok beállítása megtörtént, a plugin automatikusan összeállítja a teljes szerelvénylistát, kiszámítja a szükséges darabszámokat és lehetőséget ad az adatok CSV formátumban történő exportálására. Ez a fájl kompatibilis a legtöbb táblázatkezelővel, és kezeli a magyar nyelvű tizedes és elválasztó formátumokat is, így további számítások vagy árajánlatok készítése gyerekjáték. A plugin beépített valutakezelése különösen hasznos nemzetközi projektek esetén. Az árak pillanatok alatt átválthatók forintba, euróba, dollárba vagy akár angol fontba. Az interaktív felületen pedig valós időben nyomon követheted a szerelvénylistát, frissítheted az adatokat vagy összesítheted a költségeket. Az egyszerű eszköztár és az egyértelmű ikonok könnyebbé teszik a navigációt, a státussávüzenetek pedig mindig visszajelzést adnak arról, hogy éppen mi történik. Összességében a plugin egy rugalmas, könnyen kezelhető eszköz, amely egyszerűsíti az alkatrészek nyilvántartását, az árak követését és a teljes szerelvénykezelést. Ez különösen hasznos azoknak a szakembereknek, akik szeretnék optimalizálni a munkafolyamataikat és gyorsabban, pontosabban szeretnének dolgozni a SketchUp környezetében. Végezetül, amit megemlíthetek, hogy ez a bővítmény csomag magyar és angol nyelven is elérhető. Ha idáig kitartottál, akkor elsőként engedd meg, hogy megköszönjem a figyelmedet. Regisztrálj ebbe az új rendszerbe, hozd létre egy felhasználói fiókot, és indulásnak megajándékozunk 10 kredittel, melyet ebben a bővítményben és a bővítményhez készült online árazóban is tudsz használni.